Halló. Ja, én oda tettem a telefont, ki fog merülve. Oda tettem tölteni. Na, mit csinálsz a fél? Hát, pihenek majd. Na, én már nem tudom azt a házszámot, ahol akkor itt ülök, mert a iskolán itt forglódok egy 20 percet taxival. Nekem is több pénze. Ne gyere, mert fáradt vagyok, ne baszd az agyamat. De már itt forgolódok. Felmegy a vérnyomásom, te. De mondom, hát hogy... én nekem felmegy a cukrom. Nincsen vízhajtom. Milyen vízhajtók kell neked? Halló! Mondom, ne gyere, mert nagyon rosszul leszek. Na. Ha most már Hát én fáradt vagyok, jó van, de nekem reggel dolgozni kell menni. Ha most már Hát megvettem ne baszd már az agyamat, Lehel. Ha mondjad már a címet, itt Hagyjad megyek. már a kibaszott telefont, jó van, de a tő sem már fel. Megint kimerül. Na, mert mondja nekem ez a taxis, hogy nem tudja a címeket, mert itt tudom, hogy meg kellett menni, velem már szembe egy iskola. És ott letérek jobbra vagy balra, ott nem mindig kóvágok arra. Ne gyere ma, Lehel, ne gyere, mert felmegy a vérnyomásom. Rosszul vagyok. Mondjuk most mit csinálj kell a flakon sörre? Itt meg vagy, te elteszed holnapra. Én nem is fogok. Nekem holnap reggel dolgozni, megbasznak, jó ember. Hát most annyiban nem lesz semmit. Nem a fasz nem lesz, mert nem akarom elbaszni az egész izét. Gyere, már levágunk egy csirkét. Nem, mert bevágunk, mi egy csirkét akarsz most bevágni? Hát sütünk ott az udvarba egy csirkét valami. Most. Van nálam 3 halkonzerv is, mert vittem szendvicsnek, tudod, kenyér gondolom van neked otthon. Hát nem vagy normális, hát én reggel dolgozni kell menni. Nem ülök sokat, ne jó baszd az agyamat, na. Majd Halló. beszélünk a hétvégén, jó? Mondja már a címet, na legalább fogjunk kezdet, akkor jövök haza. Halló, hagyja fel. Halló. Most miért vagy ilyen jóska?